A 8. Edi a csapat egyetlen magyar játékosa. A fiú kezdetben nehezen értett szót csapattársaival. Bár még mindig nem beszél gördülékenyen szerbül, ma már ki nem hagyna egyetlen edzést sem. Már lassan 2 éve kosározok, és jól érzem a csapatban magam, mert nagyon összetartunk. Olyan jó az összhang, mint a testvérek lennénk, úgy mindannyian. És minden nap van edzésünk, és jól kifáradunk, meg játszunk. A sportsikerek mellett a szülők arra is nagyon büszkék, hogy a gyerekek között igazi barátságok szövődnek, megtanulják elfogadni egymást, és kitartó szolgalommal dolgoznak a közös célért. Teljesen a csapat részévé vált, egyként lélegeznek, és úgy érzem, hogy ez az egyedüli módja, míg mi, amikor fiatalok voltunk, tényleg együtt játszottunk kint a játszótéren, nagyon kevés, tehát az iskolában is látom, hogy nagyon keveset barátkoznak, nagyon keveset, tehát úgy emlegetik egymást, hogy azok a szerbek, a Nima Gyári, tehát abszolút nincsenek nevek. Ez a játékon keresztül úgy érzem, hogy a ideális módja, hogy nem csak a sportban fejlődjenek, hanem tényleg az interkulturalizmust is fejleszik. A Tisza Kosárlabda Klub 2-szer volt a Vajdasági Kosárlabda Szövetség nyári ligájának a bajnoka, de önkormányzati támogatás hiány ősszel nem tudnak magasabb versenyszintre lépni. A szülők és a támogatók anyagi hozzájárulásának köszönhetően a mindössze 2 éve kosárlabdázó kadétoknak mégis sikerült dobogóra állniuk a Pannon Ligában. Mnogo radosti iza nas, mnogo rada, mnogo suza, radosti, svađa, veoma lepih momenata, poraza, pobjeda i sve je to ono što nas čini toliko moćnim u ovom momentu. Naša deca su zaista nešto što se najlepše meni dogodilo u mojoj košarkaškoj karijeri. Az óbecsei kosárlabdázók az elmúlt idényben 350 edzésen vettek részt, és a nyáron sem pihennek a 13 és 16 év közötti sportolók. A lelkes csapat a következő versenyidényben szeretné megismételni a most elért szép sikereket. A Pannon Ligában akkor már magyarországi és romániai csapatokkal is meg kell majd küzdeniük.